egyesével engedi. Mi van? Merem engedi ezt kidobni. Oké. Okay. Nem szóltam. Elnézést kérek. Tényleg. Hülye dolog volt, még csak rá gondolnom is. Hogy esetleg működhet valami manapság a Uplay-be. Kidobom és nálam marad. Ez az a legjobb dolog, figyeld. Hogy ki se engedi dobni. Milyen kemény. Kész. Ezt így ott marad nálad. Jó, olyan van az. Na, itt a modokat meg... 30-asokat ki kéne kukáznom a picsába és csak a 40-eseket megtartani. Az az igazság. Úgyis annyit lehet fölszedni, mint az Isten nyila, és a nagy modokat meg nem tudom fölvenni ez miatt. Úgy, ahogy van, kivágjuk a kukába a 30-asokat. Innentől lefele. Így. Mert ott meg ott van a nagy mod, és nem bírod fölvenni, mert tele vagy minden szarral, ezek meg nagy aranyszínű modok. Így, így. És elvileg kaptunk a cuccunkhoz is, csak kérdés, hogy be tudom-e dobni. Azt mondja, itt nincs mod, itt van kettő. Több élet, azt mondja... Hát ez jobbnak tűnik, mondjuk ez meg a duration. Plusz 2,6 duration. Ez meg a plusz health. Hát, legyen a duration. És akkor ide meg tudjuk ezt rakni, nagyon fasza. Ott egy dolog van, ott meg nem tudunk. Ide. Azt mondja, nincs cuccunk. Oda egy van. Úgy, van több, ezt megnézzük. Azt mondja, duration van berakva. Deflect duration, deflect duration. Jó. Scan range, ez meg csak egy van. Jó. Jó, maradjon. Jó, ez így. Jövök már. Ó, ez meg csak nem erre. Mi az? Ja, kocsira. Na, menj már le! Na! Éci! Csak le kell lépni a kocsiról! Na! Hát ez hülye! Menj már le a kocsi! Hát ez hülye! Köszönöm! Egy speciálisan kiképzett Division ügynök nem tudott akkorát lelépni, mint amekkora a cipője. Ez annyira boldoggá tesz állandóan, ez a hülyeség. Itt van egy diftekben. Azt mondja... És vagy a két ház között lesz valami, vagy itt balra, úgyhogy mindjárt megnézzük. Itt föl. Így. Srácok, mit veszekedtek? Nyugalom. Nyugalom, béke és szereted. Ja, csak ez itt nem nyugalom és béke és szeretet, hanem merre kell jönni. Na, menj le. Nézzek megint kezdi velem. Ne basszakodjál már. Nem. Azt hittem, hogy az a zajtó nyitható, de nem. Ó, bazd meg. Mit csináltok, gyerekek? Ó, oh, hello. Nini. Aha, oké. Látom, amit látok. Ezt majd visszafele. Ö.
Oké. Nincs több kérdésem egyelőre. Ó! Aha, jó, az leengedős lesz, az nem kilőhető. Kérdésem a következő. Hogy? Aha. Itt is van valami, csak elterelte a figyelmünket, amikor jöttünk a cuccokért. Lehet, hogy ez lesz a nyertes irány. Bízom benne. Hát, ez nem nyertes irány, mert erre jöttünk az előbb is. Nincs kilőhető cucc a háztetőkön. Semmi. Megőrít. Akkor... viszont... gyanús nekem ez az ajtó itt. Mint hogyha azt valami kinyitná. Csak mi a tököm nyitja ki? Be lehet lőni ebbe a boltba. Vajon miért? Vajon miért nem látok benne semmit? Jó, hát akkor a Zsák utca. Itt viszont... gyanús, hogy erre is föl lehetett menni. Viszont ezek meg nem nyílnak ki. És be van törve. Házon nincsen kilőhető item. Mármint ilyen cucc. Ezek zárva. Ide is föl lehetett menni. És az az érdekes, hogy oda viszont nem mutatott semmi okot, amiből föl lehetett volna menni. Nekem azért fura ez az egész. Ohohohohoho, mit látnak ott? Várjatok csak. Ohohohohoho. Ohohoho. Megvan. Megvan. Megbizony. Oké. Ez be van zárva. És hol lehet a... hát az nem. Gyanús nekem, hogy ott végig lehet menni. Nem, ott van a kapcsolószekrény. Nézzük csak meg. Vagy nem-e innen lehet valamit fölvenni. Srácok, azért kávolt sietni. Kicsoda? Killed him? Kicsodád? El vagy te tájolva, kislányom. Érdekes helyeken járkálok, maradjunk annyival. Itt egy tető. Hol lennék, ha tető lennék? Nem, ez csak egy sima extra loot hely. Úgy látom. Akkor az nem is akármilyen. Viszont... ez azt jelenti...
hogy ami kinyitja az elektromos ajtót, azt nem itt találjuk meg. Ami baj? Hozzá azért... Ez mi volt? Imádom ezt a zenét egyébként, ami szól. Ez picit olyan, mint a Terminátornak a zenéje lenne egy darabon. Tehát ott van egy zár, amit nem tudunk kinyitni. Igen, az majd föntről nyitható le. Mi a szar az? Hello? Nézzünk csak itt fölül, még egyszer körül. Gyanús, hogy nem vezet semmilyen kábelezés semmi az ajtóhoz. Az be van zárva rendesen. Várjátok csak? És hogyha... Aha, aha. Mi? Mi? Hát gyerekek! Jó van, összeraktuk szépen fejbe, hogy már el kell menni. Jó, jó kezek, tehát ezek a feladányok tetszenek. Amik nem lehetetlenek, hogy megoldja valaki. Biztos a többit is meg lehet csinálni, csak én utálom, amikor tényleg ennyit kell pöcsölni rajta. Ez mégse egy izét játszunk. Na várjatok. Ezt ki tudtam lőni, de... Elszóltam magam, lehet srácok. Én azt hittem, hogy ott be lehet majd menni. És akkor valahogy ki tudom kapcsolni azt az elektromos ajtót. Mert ez így csak egy loot hely. Az egy lámpa. És miért volt jó, hogy ide bejöttem? A lúton kívül. A francba, ez mégsem ilyen egyszerű, mint gondoltam. Nem, az ilyen extra loot. Tehát az ilyen izé. Az... gyújtólőszer. Látod? Az gyújtólőszer csak. Tehát az a lényeg, hogy kiütöttem, akkor kijöttek az enemik. De náluk se volt semmi. Vagy kinyílt volna oldalt valami? Lehet, hogy kinyílt egy oldalsó ajtó? Na mindjárt megnézem, csak fújok egy orrot. Akkor menjünk le. Tekintet, hogy ők is lentről jöttek. Mondjuk nem figyeltem az a baj, hogy honnan jöttek kifele. De lehet, hogy itt kinyílt valami. Nem, ilyen drasztikus megoldások nem működnek.
Amit én meg akarok nézni, az a másik oldalon az az ajtó, ami az előbb még be volt zárva. Ja, csak nem lehet tovább menni. Itt csak így lehet tovább menni. Rájöttem, hogy egyszerűbb így menni. Ó. Erre gondoltam, de nincs nyitva. Hát ez szomorú hír. Mi a trükk akkor? Mi a trükk már megint? Valami egyszerű trükkje, higgyétek el, hogy megint van. Ide is föl lehet menni. Nézzük csak meg. Ide miért lehet följönni? Hát ez egy propaganda állomás lesz majd. Nem értem. Lehetne rálátni valamire? Értem. Valahol... Gyerekek, hadd beszélgessenek. Megvan! Megvan, hogy rohagyna meg! Tudtam, hogy valamilyen mocskos szemét megoldás lesz. Ó, ott is van valami feladvány. Oké, nincsenek azért még ennyire vége. Mert ide nem tudunk bemenni, és itt van a cucc. Azt mondja, hogy vezet itt a falon fölfele valami. Oda, azaz, nem? Hát nem. De a párkányra nem tudok kiállni. Na most ez térbeli játék lesz én szerintem, hogy honnan fogok rálátni valamire. Az lesz az ott, azaz. Tadám! Az mi volt?
Na, megfejtettük, azért megoldottuk mana. Csak kinyílt az a kurva ajtó. Hát ez nem jó semmire. Hát ez nem jó semmire. Semmire nem jó, semmire nem jó. Pont annyira semmire nem jó. Ez semmire nem jó. Ez egy rifle, ami semmire nem jó. Az egy UMP, ami semmire nem jó. Ez egy vektor, ami semmire nem jó. Az egy shoti, ami semmire nem jó. Ez egy shoti, ami semmire nem jó. És ez egy M700-as taktikai kurva nagyot lövős, izé micsoda. Gyakorlatilag a milyen kész 145 damage-t oszt le 420-as RPM-mel, azért tűzgyorsasággal. Ez 463-at lő, tehát egyet odalövünk neki, és akkorát durrad, mint az állat. Ez csak 7-es tárja van, és 54-es. Tekintett, hogy elég sokat mozognak az enemik, én még mindig maradnék ennél. Mert szerintem jobb. Jó. Megvagyunk, srácok, úgyhogy nyomulhatunk tovább. Viszont a franc fog lesétálni a tetőről. Megyünk szépen alatta. Jaj. Arra szeretnék, arra, úgy. Szevasz, hogy gyerekek, merre mentek? Bocs, hogy megkérdezlek titeket, csak így láttam, hogy erre sétáltok. Gondoltam, megkérdem. Hogy így mi a menő? Mostanság itt. Ó, a következő diftek pontunk. Megnézzük, vajon mennyire brutális megszerezni. Ha nagyon, akkor megyünk most inkább öldökölni. Mert... egy divi pont megkeresgélése is elég egyszerre. Control pont. Na, control pontot megcsináljuk, mert az fun, és az kelleni fog. Úgyhogy hívjuk a legényeket. Úgy! Micsoda zene aláfestése harcol. Ne lőj már köz! Mi az? Bassza meg! Ő nem szórakozik! Pont egy aranyszínű! Nem mondott komolyan, nem csak civil van veszélyben, hanem diftek ügynök is! Baszd már meg a puska töltögetődet! Bazd meg! Hát ez mi itt lenn? Azt a rok. Ne lőj már! Hát ez hihetetlen, bazd meg, hogy minden oldalról van valaki. A kurva nénikédet, azt lövöldözgessed.
Mennyire kemény harcolni a izé zenére, nagy karácsonyi zenére. Beszarás. Ez hihetetlenül kurva nagy. Nagy karácsonyi vásár kellős közepén. Hallgatjuk a csendesét. Ez hihetetlen. Az hogy átalakult a csávó Heavily Armored-ra? Mi vagy be, bassz meg? Optimus Prime, így át tudsz alakulni? Mi az anyám lő megint? Ki fogunk hagyni a töltényből, ennyin szóval. Nem lesz ez így jó. Igen. Hátról nem mi az Isten jön. Hárjátok, megnézem. Aha, aha, értelek. He? Aha. Akkor megoldjuk így. Az anyádat, hogy milyen jól lősz messzire. Aj, ez kifogyott. Várjatok, nem ér. Kifogyott. Nagyon jó, fiam! Nagyon jó! Csak így tovább! Na, végre készen van. Az Isten itt neki. Legalább kettőt számoltam. Ismét megmenekült a karácsony. Jaj, bocs, ne ragudj. Nem akartam elvenni a játékodat. Azt mondjuk tényleg karácsonyokba játssza, nem akar a feeling jelenne. Detected.
Ezen a szinten jelzi hátul. Friendly supply on foot in proximity. Ez tök jó. Nagyon hangulatos kis hely volt az ott benn. Egy harc közben így szól a zene. Kurva jó volt. Nekem nagyon tetszett. Itt meg diftökölnünk kéne. De... valószínűleg erre kell felugrani. Valahonnan. Más belépési pontot nem láttam ide. Ha csak nem itt körbe, szavaztok srácok. Ha csak nem itt lehet felugrani erre valahogyan. Túlzottan sok lehetőség nem van. Nem van, szépen megmondtam, nem van. Jó, mivel bejelöltük a térképen, ide majd visszajövünk máskor. Mert itt is van egy. Megnézzük, hogy azt elérjük-e. Ha az sem, akkor azt is megyünk tovább, és majd később felszedjük. Legalább tudunk haladni. Ugyanis az a diftek ott van fönn. És ahhoz a diftekhez... megoldás általában nincs messzebb a ponttól. Úgyhogy mit kéne észrevennem? Tök jól néz ki, hogy fel van díszítve az egész izé.
Szóval a kérdés a következő. Mit kéne észrevennem, amit most egyelőre nem veszek észre? Hogy ez az ajtó kinyíljon? Ugyanis ezt egy elektromos zár tartja már megint. Ez most vagy valamelyik másik házból lehet ide átlátni majd, gyanítom. Akár onnan, lehet, hogy ki lehet lőni ott a tetőn valamit, elhiszitek? Na jó, ezt viszont most nem keressük, megyünk harcolni. Úgyhogy a következő pontunk az ott. Ezt meg megkeressük majd. Én szerintem egy szemközti házból lehet átlőni. De mindjárt megnézzük, mert lentről szerintem átlátunk annyit. Azt mondja... víztorony. Hát, mégse. De! Mi a szar már? Ennyire szarul, azért csak nem célzok. Mi a... mi a... nincs egy távcsőes puskának ekkora range-e. Hát, ezt azért nekem nem esélye be senki. De ezek szerint nincs. Na, akkor csak fel tudjuk venni. De durva! Talalala. Ez nem fair. Lalala nélkül nem jó. Na, nézzük a következő pontunkat. Itt is egy diftek. Oh. Hát, megnézzük, hogy mennyire bonyolult. Ha bonyolult, szavaztok srácok. Ha bonyolult, akkor belülről visszajövünk rá, mint az előbb a másikra. Menjünk inkább a főküldetés irányába. Azt mondja, hopp. Talán annyira nem lesz ez bonyolult. Hello. Itt van egy zár, aminek elindul lefele egy kábelezése. Gyanús, gyanús, gyanús. Felettébb gyanús az a kábel.
Ez meg, ahogy hallom, egy propaganda pont lesz ott len. Az kornyikál. Mindjárt visszakornyikáltatom. Jó. És... Aha, aha, figyelitek? Akkor itt most visszamegyünk. Szép magasság. Wow. Nem néz ki szarul. Tény és való. De ez a hely se. Jó. És az az utolsó... Igen, az a Financial District, ez kurva jól néz ki. Ezt élőben annyira gyönyörű lenne látni egyébként. Biztos nagyon szép. Tehát igazából egyetlen egy pontunk maradt el, amit nem tudtam fölvenni, az ott. És igazából kész az egész terület, mert tök sok mindent megcsináltunk, de... Hát lehet jó lenne azt megtalálni. És akkor viszont kész lenne a mai nap folyamán az összes létező... Ja, ott le tudtam volna menni. Kész lenne akkor a mai nap folyamán az összes létező feladat, és akkor a főküldetés maradna vissza. Lehet, hogy meg kéne próbálni azt a difteket fölvenni, srácok, valahogyan. Mert akkor készen van a küldetés. Kapunk egy bontit a végén, azt a bontit még megcsináljuk, és akkor mára ennyi. És akkor... És mondjuk csütörtökön. Attól függ, hogy a Rezi 3-at hogy tudjuk befejezni. Mondjuk csütörtökön akkor végig tudjuk vinni a teljes sztorit, és készen vagyunk. Jaj. Ezt a gombot kerestem, túlzottam. Ez az utolsó, ez trükkösnek tűnik nekem, valószínűleg ez a legnehezebb a területen, mert nem volt annyira egyszerű az a háztető sem, de azért rá lehetett jönni egész korrektül. Szevasztok, skacok! Szia, kutyi! És az alattunk van. Van itt valahol lejáró. Lehet, hogy csak annyi lenne a sztori, hogy van itt valahol egy lejáró az alaksorban. Amit én nem találtam meg. Elképzelhető lenne. Van itt egy underground lejáró. Van! Ó, hát így rögtön más a leányzó fekvése.
Az új nézem, ez a másik oldalon van. Ez csak egy loot raktár volt. Viszont itt mindig van kulcs. Black Task key, meg... Cleaners kulcs, meg stb. Stb. Ott anyázik a diftekünk. Na ide, hogy megyünk be? Oda, hogyan megyünk be? Körbe? Van egy másik út? Mondjátok, hogy van. Hát valami van. Csak nem innen. Hát de akkor honnan? Ez az ajtó zárva van. És nem látok semmit. Itt nincs ajtó, nincs ajtó. Azt mondja... Nem-e itt kell valamit kilőni? Nem látok semmit. Akkor visszamegyünk. Azt mondja... Itt volt nekünk egy ajtónk. Menjünk tovább, hát a körbe lehet menni ebből az irányból. Azt mondja, az zárva. Ezt felvesszük. Még jó jöhet. Hát erre nincsen semmi. Igen, innen is meg tudjuk tekinteni, hogy ott a diftekünk. Az nem nyílik ki. Oh, ott van. Aha. Oké. Erre az oldalról viszont nyílik. Akkor visszafutunk. És az volt. Ez az ajtó a mindenik. Nem. Ez már előtte is nyitva volt. Ja de. Bocs. De, mert itt mentünk be, és a szemközti ajtó nem nyílt ki. És most már nyitva kell, hogy legyen ez az ajtó. Ezt nyitottuk ki. Így. Jó kis Dragunov. Armor. És az utolsó diftek. És kész a Financial District területe. És megvan a bonti. Oké, srácok, na, megyünk a bontit, még megcsináljuk, de utána akkor mára ennyit erről, és akkor befejezzük a maradékot. De tök szépen haladtunk, mert az összes difteket összeszedtük, megvan a territory activities, minden megvan gyakorlatilag, csak a fő küldetés az, ami... Opa, fiatal ember, bocsánatot kérek. Ajajajaj, gyerekek, hát itt... Miért nem szóltatok, hogy ti erre vagytok? Nyugalom! Nem, ne tessék kapkodni. Én csak átutazóban vagyok, gyerekek. Szinghet kell megkeresnünk. Szia kutyi, mutasd az utat! Arrafele? Jó, megyek arrafele. Okos kutya. Lőszer van-e? 7258, 730, elég lesz. Duzzogva elég lesz. Oh, hello srácok! Mi ez a nagy parti itt? Nézd a kukás, fogyoson! Bazd meg! Ez egy arany! Nem láttam a... Tudod, kivel szórakozzá. Azért. Bazd meg, várjátok egy kicsit. Hátulról, oldalról és szemből. Nem vagytok egy kicsit bunkók?
Dobd már el az agyat, fiam. Azt kapott egy kritet. Eddig jó. Eddig egész jó. Na. Hol vagy, Bosch? Nem lesz meg. Jó, bírják ezek a mai kukások. Ú, szegény gyerek, nagyon csúnya nagyot esett. Kilőttem a lába alól a talajt. Nézd meg, bazd meg, nem adja magát. Azt hiszi, bazd meg, ő a izé. Sólyom szem. Köszeszed, hogy figyelmeztetsz, kedves vagy. Egyszer nem szólnál be, végig még elfelejteném, hogy vagy. Volt srácok, hogyha egy... kicsit hangos volt. Szövegetik a terveket. Majd én keresztül húzom őket. Ó, bazd meg. Szimpatikus, szimpatikus terület. Na, kopogjunk be. Ó, ez mondjuk jó sikerült. Egész jó. Hello, mit szeretné? 30 komponens, tessék. Ez jó barter üzlet volt. 30 komponensért kaptam egy shotgun. Ez soha rosszabb lett. Na. Remélhetőleg az már a bossnak a helyszíne. Mi van? Ja. Ne hozz rám a szívbajt, azt hittem enemy. Haló? Az társnak tűnik, épp akartam mondani. Az már kevésbé. Mire lőnek? Oh, hello. Ó, oh, hogy az Isten áldjon már meg, mit bujkálsz ennyit? Ja ide. Ó, oh, arany szívem, hello. Na, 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 na. Nyugalom. Nézd meg! Majdnem mondtam, hogy nézd meg, megöltem, és a drónja még mindig itt repül. Hát, mert ez nem az, az embernek a drónja volt. Hát ez így mindent megmagyaráz. Na. Bosch. Hol az Istenbe laksz te? De kurva jól néz ki ez a terület is. Basz, mennyit kell menni ezért a bontier? Mi az Isten? Az a negyedik vagy az ötödik ilyen terület átfutás.
Nem szokott ilyen sok lenni. Általában két vagy három ilyen területet kell kitakarítani, és utána beadja, hogy hol van a boss. Nézd itt egy kötél. Hát ezt szerintem nekem hagyták itt. Ó, bassz meg. Jó rész. Itt nem lehet mesterlövészkedni majd, mert semmit nem fogok látni. Ez gyönyörű lesz. Föl tudok ide menni? Ó, föl. Az egy kutya. Azt hittem már az ellenség. Persze, hogy le kell mennem. Na, hol vagy? Ó, hát ott jönnek a srácok. Várjatok. Visszamegyünk. Na. Ezt válasszuk, mert jobban látok. Rock and roll. Miért érzem azt, hogy repül valami? Ne, de ne! Jézus Mária, hogy a hátam mögül lőnek lentről. Az ez mennyire érdekes már. Aha, most meg szemből. De jó játék! Ó, vegyem a szívedet. Most csak lentről lőnek. Ez hihetetlen. Hát, láttatok már? Most csak föntről lőnek. Hát ez zseniális, ez. Na. Egyszer menjek át oda. Megetetem veled az meg a mindenedet is. Nem látod, hogy nem arra küzdök? Hülye barom. Oh, hello. Te elég közel vagy ahhoz, hogy meghalljál. Na, én is így gondoltam. Mi a szar? Ó, hogy te itt vagy len. Na, nem az a. Jó, és hol van? Micsoda? Menjek a hídra! Ja, nem, az a híd mögött van. Ó. Oh. Hát bazzeg is, ez mindig nem a vége. Bazzeg, mit megyek ezért a bontiért? Szihetetlen. Na jó, most menjek körbe. Baszki. Mi a szar? Extra töltény. Ebben marad 60. Nincs? Ja, nincs. Ó, bazd meg. Miért kell nekem még nagy lófaszka is? Na, hol van valami pontod, amit el lehet lőni? Nem mondta sehol. Ez fájni fog. Az anyádat azt.
Hát, ha nincs gyenge pont, akkor csinálunk. Nesze. Na. Ez is kész. Azt mondja. Semmire nem jó. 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 Ez semmire nem jó. Azt mondja. Bukunk 7000 DMG-t, de viszont kapunk cserébe. Azaz 70000 armort ajándékba. Meg healthből is kapunk majdnem 30000-et. Ez megfontolandó. Ez kevésbé, mert... Hát... Itt kisebb DMG-t vesztünk, kevesebb armort is kapunk érte. 743 helyett 763-at. Ezt azért nem tartom jónak, mert pont annyival több armort kapnánk, amennyivel kevesebbet lövök. Ergo, lassabban lövök le valakit, de több armorra is van szükségem, hogy túléljem. Itt más a helyzet, mert itt igaz, hogy veszítek a sebzésemből 7000-et, de olyan armorom lesz, hogy még az Armageddon se intézel. A francba. Ez jó cuccnak tűnik, az a baj. Ez jó cuccnak tűnik. És ráadásul van benne még 2129 HP per szekes armor regeneráció is. Ami megint csak egy nem egy szar dolog, tekintve a mi kis egyszerű szarunkkal, amiben ugye gyakorlatilag repair skill van, meg weapon damage, tehát meg crit chance, tehát ez nem tűnik rossznak. Ezt lehet, hogy be kéne cserélnem. Ezt becseréljük, ezt beáldozok, majd lesz később nagyobb. Ja. Jó, fegyver. Az ide megyünk. Nem érdekel. Nem érdekel. Shotgun nem érdekel. Shoti nem érdekel. Az egy rifle. Azt mindjárt megnézzük. Az is egy rifle. Azt mondja, hogy ez szar nem érdekel. Ez szar nem érdekel. Ah! 393-as 61 RPM-mel, az 420 van nálam, 400, nem, azt mondja az 742, ez 7-szerese, vagy 7-szer lassabb, viszont annál több DMG-t osztok le, ez nem jó. Azt mondja 235, 260, 10-es tár. A Dragunovot sosem szerettem, nem bírok vele bánni, túl nagyot rúg a kezembe. És akkor van nekünk még egy Assault Rifle-ünk, hova lett? Meg még ez. Jó. Kész vagyunk, srácok. Kitakarítottunk mindent is. XP-t kaptunk, vagy 110 000-re, csak nem tudom minek, mert már 1000 éve megvan 40-es szintünk. És gyakorlatilag ki van takarítva az egész terület. Hát bár a főküldetésen kívül. Ide elmehetünk, mert ez közel van, és ez a fogot legalább leszedi. Ne kell még egyszer visszajönni. Hogy mondod? Nem értettem tisztán, fiatal ember. Mondja már még egyszer. Tehát most elvileg minimálisan kevesebbet tudunk sebezni, de olyan armor van rajtunk, hogy... Ó, hello, nézd de. Care about one thing, the delivery of the supplies I asked for. You'll get them,
You got 24 hours. If I don't get a delivery by then, I'll make what happened to Heavy look downright pleasant compared to the rest of your crew. Wait. What the fuck did you do to Heavy? I'm sure you'll figure it out. Don't make me come back. Igen, hát a Zaron Keenert mindig is egy csupa szív embernek ismertük meg. Láttatok ti itt valahol átjárót oda? Teljesen körbe. Igen. Aha, és ott mellette. Elméletben a karaktert azt mindenféleképpen ilyen tank DMG-nek van megcsinálva. Ha többiek jönnek, akkor megyek elő, aztán hadd lőjenek. Oda az extra armor nem lesz rossz. Ott a többi sebzést meg majd őket. Miért érzem azt, hogy... hogy arra a területre, amit kispéciztem, jelenleg nem tudunk bemenni? Hanem kell hozzá, gondolom, esetleg valami főküldi, vagy ilyesmi. Mert arra a területre nem jutok be egyelőre. Ha csak nem itt tudok beugrani. Kötve hiszem amúgy. Ah, nem. Oda nem jutunk még be. Szerintem az lehet, hogy kapcsolódni fog a itteni küldetéshez az a terület. Hát oda lehet, hogy bejutunk. Oda még gyorsan egy futást megcsinálunk. Nincs annyira messze. Csak nyugodtan, srácok, ne foglalkozzatok velem. Miért gondolom azt, hogy fut mögöttem? Kellett neked, Shuriken? Én szóltam, hogy folytassák nyugodtan, ne zavartassák magukat. Ő kereste a... Ó, né de. Hát ezen a hidacskán bizony van egy új... Na! Meg kell szakítani a mondókámat. Mi van már megint itt? Na! Legyen rend! Hé, hey, hát fogd már meg azt a kötelet. Szívem, fogd már meg, úgy. Egyrészt azért, mert így nyírtuk ki azt a tetűládát, aki a hídról lőtt minket. Ez az egyik dolog. Másik dolog pedig az, hogy az előbb láttuk, hogy ott van valami cucc. Méghozzá ott. I think they killed those JTF guys. How do you know? Some of them were shot in the back. A few of them weren't even carrying weapons. Why would they shoot JTF? I don't know. I'm not sure I want to know. I mean, if they wanted to kill us, what's stopping them? You guys really suck at whispering. Get some rest. Tomorrow's a big day. I told you. Ma megint ez a szemétláda Aaron Keener szivatja az embereket, akik naivak. Igen, tehát oda mutatja a lezárt területet még a térképen. És gyanús nekem, hogy az egy főküldetésnek lesz még itt a helyszíne. Csak még nem tudunk oda jutni. Az irodaház, bazd meg. Az igen. Az is valami kikötő terület lesz ez. Kurva jól néz ki egyébként, nagyon-nagyon jól megcsinálták a New Yorkot ezzel a felújított verzióval. Nagyon hangulatos. Dolgozzon nyugodtan, kisfiam, keresgéljél. Minek állítsuk meg? Hadd dolgozzon. Na. Jó, szkevendzseljetek gyerekek, ti is nyugodtan. Territory control? Jól látom. Akkor ezt még gyors megcsináljuk. Nyugodtan gyerekek, ne foglalkozzatok velem. El vagyok én itt. Na. Ó, rá fölakadtam egy autóból. Imádom.
Na, hívjuk a lányokat. Rock and roll! Kukucs! Mi a szanyát kínja már megint? Szedd már le onnan azt, mert megölöd. Na. Ó, basz, meg hát ott... Persze! Két ilyen telepített tornyos mindkét oldalon. Hát ez nem hülye ez a játék. Nem látom, öld már akkor meg. Azt látom. Azt is. Ó, megjöttek a lányok. Na. Ó, hogy a puska töltögetődött, azt már. Hogy? Hogy mondod? Hát ez mi, megállt pihenni egyet. Hozd már ki onnan. Azaz. Ó, hogy most már mi ülünk a gépágyúban. Nagyon jó. Ezt már látjátok? Szeretem. Nem mozog ilyen gyorsan, nem tudok ilyen gyorsan lőni. Hülye vagy, 12 vagy. Nézd meg. Hát... Ó, szevasztok, srácok. Hát... Titeket aztán kellett idehozni az... Mi van? Nem látod, nem érek rá, hülye gyerek. Te mit lősz onnan föntről? Hülye vagy? Jössz le onnan. Ó, nézd. Hegedűs a háztetőn. Ó, szó szerint. Ezt a mondatot nem szoktam szeretni. Sosem jelent jót. Miért érzem azt, hogy ez nekem célozott? Mi van, mi ez már megint? Ó, megjött Mössziő nagy darab szar. Nem érzem a... magamat annyira biztonságban. Azaz. Fejed le! Persze! Valami még nem jön? Jó, csak ennyi ember akar megölni engem. Még valaki? Az persze, bazd meg. Kihagyj, hagyj, gyere. Most már elkezdtük, ne hagyd abba. Hol vagy? Ah, látom. Akartam mondani, milyen közelről hallatszanak bizonyos hangok. Hát ez mögöttem jön. Hát... Arra. Oh, hello.
bajok lesznek. Ajaj, visszavonulás! Legalább egy pontot kéne találnom rajta, amit el tudok pukkantani, mert az a fél HP-ját leszedi. Hát ez... Jó van, jó van. Aha, tartály hátul. Azaz. Azaz. Oh, megvan. Jó, elfogytak. Megyek. Csak gyűjtögetek. Hogy a rákba nem tudok fölvenni gránátot, amikor... Ja, hogy tele volt a gránátosom is. Hát én azt hittem, hogy abban nem volt lőszer. Azért nem vacakoltam vele. Jó, most már legalább ezt is tudom. Még valami? Aha. Hopp. Szívesen máskor is. Szia, thanks agent. Ugyan már. Barátoké mindent. Is. Hát töltsünk újra, mert... Hát, ha valami buzi még lerohan minket. Néha, amikor elfoglalod a... kontrollpontot, akkor rögtön visszatámad egy minimális enemy szint. Na, kisanyám, állja meg. Adok egy kis utánpótlást, mert látom, nincs se kaja, se semmi. De meg tele vagyok már megint. Egy. Egy. Megint kapunk egy halom XP-t, csak nem tudom már minek. Na, nesze. Oh, hello. Oh, hello. Hello. And hello. Portable electronic device detected. A portable electronic device-ot mindjárt megkeressük. Portable device detected. Jó, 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 nyugalom. Nem kell sietni, tessék megnyugodni. Hallottam az előbb is. Nem kell 8 szó mondani. Megyek már a portable device-hoz. De rohadt hangulatos az is egyébként. Ez kurva jól néz ki. Baszin, hogy izé, ez az időjárás bója, vagy hogy hívják, hurrikán bója, vagy minek hívják ezt? Portable device, azt mondja, portable device, hát ez fölöttem van, bazd meg. Föl kell menni a tetőre. Azt mondja, az pedig... Aha! Erre! Nem szívesen látod, Division ügynököcske. Na, mit kaptunk? Ez gyakorlatilag visszaadna azt az armort, amit elvesztettünk, vagy sebzést. Nagyon nem. Pisztoly. Ó, oh, Soti. Hát azt nem köszönjük. Ó, oh, egy AUG. Ezt nézzük már meg. 87,4-et lő az AUG. Szép darab mondjuk. 725 RPM-el 25-ös tárral. Mondjuk abban nagy...
bónusz rárakva lesz olyan 40-35 környéke. Weapon damage is increased by a single every 10 ammo using from a magazine. Tehát a 10% töltény eltűnik, akkor 3%-a nagyobb volt sebezmik. Ez nem rossz cucc egyébként. De még mindig baszóbb a polisz egyébként. Úgyhogy köszönöm. Az két izé, azt itt nézzük meg. Hol vagy? Nem, kösz. Az egy marksman, azt a marksmannél nézzük meg mindjárt, de kötve hiszem. Várj, ez nem az, hol van? Itt van. Nem, csak jól néz ki. Ennyi. Ennyi. Totálba is kész vagyunk. És megadta ezt a területet is. Igen, 96%-os a fog. Na most ez a sarka még azt jelzi, hogy sötét. És el tudok én menni oda? Gyanítom, igen. És akkor az a kis csücsi fog megmaradni ott a másik végén. Az meg gondolom akkor fog kioldódni, amikor a küldetés miatt ott járok vagy valami. Na mindjárt felfedezzük ezt még itt. Mi az? Prepare to? Micsoda? Stop. Készülj fel a megállásra. Hát, célra vezető mondjuk. Electronic device detected. Ó! Na ezért megérte ide jönni. You want your agent back? I need a trade. What kind of trade, Agent Lau? Information. I'm sick of the rumor mill bullshit. I know Alicia. She was a good agent. She was a good person. She dedicated her life to teaching kids, and now she works for you. What the hell did you do to her? We didn't do anything to her. I made her an offer, and she took it. What kind of offer? I told her that anything she wanted, regardless of how ridiculous, we could find a way to get it for her. That our resources were vast and wide, that the people we work with are legitimate, and are working toward rebuilding what is broken. Who do you work with? That information is not for sale. That's what you're asking, then I'm afraid our negotiations are over. It was nice talking to you, Lau. Fair enough, need to know. Then tell me something else, and Alicia is yours. Go ahead. How are you getting supplies in and out of the city? Okay. Ja, 97%. Hát a maradék fog a 3% az meg ez a terület lesz, amit láttunk messziről. Meg a főküldetés. És kész. És valószínűleg utána jön az Aaron Keener bácsi, a főmufti, és készen van a DLC. Úgyhogy srácok, ezzel a csodaszép kis... Hát ez nem tudom, hogy dock akart lenni egyébként itt, gondolom, hogy Manhattan alján vagyunk valahol szerintem. Illetve ezt se tudom, hogy mi, mert ez egy bazi nagy épület. Ez lehet, hogy valamilyen kikötői, kereskedelmi épület. Ilyen, minek szokták ezt hívni, mondjátok már, ilyen... Ne, hát depónak, ilyen kereskedelmi depónak, ilyen kikötő depónak. Ahol esetleg vámolják a cuccokat, vagy valami, a fene se tudja. Amerikában élnék, biztos jobban tudnák, főleg a New Yorkba. De ez a veszély nem fenyeget, úgy nézem. Viszont tényleg ezzel a kis látképpel köszönök el tőletek, srácok. Folytatjuk innen majd valamikor a héten még.